Gomolygó felhőpaplanak az antarktiszi György király szigetegén. A déli sark felől fújó erős szelek visszakergetik az óceánról érkező páradús légtömeget a partok fölé. A felhők látványos kellékei egy végtelen körforgásnak, amely a déli félteke nyarán életet lehel a fagytól felszabadult partvidékre. Ebben a körfolyamatban a földi élet legfontosabb építőeleme vesz részt, a víz. Az antarktiszi oázisok életében a felhőkön kívül fontos szerepe van a jégnek is, mert olvadáskor éltető édes vízforrások fakadnak belőle. A felszíni jégből táplálkozó gleccserpatakok mellett azonban létezik egy sokkal jelentősebb vízforrás. Az oázisok törmelékfelszíne alatt a mélyben ugyanis szintén jég cementálja össze a kőzetet. Ez a permafrost, mely nyáron olyan mértékben kezd el olvadni, hogy a felszín egy merő, tocsogós, de tápanyagban szegény virágágyássá válik. Ott, ahol mindehez nitrogénben és foszforban gazdag állati ürülék is keveredik, megjelennek az első zöld foltok, a növényvilág kezdetleges képviselői. A kutatók felelőssége óriási az Antarktiszon. Az érintetlen kontinens földjében, levegőjében, vizeiben még alig jelentek meg a szennyező anyagok, és szinte ismeretlen fogalom a szemét. Honnan jössz, Zsottikám? Vízcsaptól. A hideg vízcsaptól. Hoztam egy kis friss vizet a kútról, ami itt folyik mellettünk. Nem kell legalább mélyre leengedni a poharat, hogy friss vizet szerezzünk. Na mit érdemel az a bűnös, akinek a szemetét megtaláltam? Találtam egy kis szemetet, és be lehet azonosítani, hogy kitől van. De honnan tudod, kitől van? Ezt nem lehet tudni. De lehet. Erre lehet? Aha. Na mit kap? 20 fekvőtámasz. 20-at? Benne vagy a 20 fekvőtámasz? Miért aki a szemetét eldobálja, az nyomjon csak 20 fekvőtámaszt, persze. Jó. Na lássuk. Ati, ez a te kazettádról van. Hol találtad ezt? Benne a patakban. Majdnem itt a víz. És ugye mennyi volt? Ez 10 fekvőtámasz volt? 30, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mennyi 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Expedíción geográfus kutatócsoportja az oázisok átázott földjében zajló felszín alakító folyamatokat vizsgálja. Na itt a Zsádümpék, ott van lent az a lapos rész. Oda megyünk le, az jó vizenyős, az lesz, mint a terület. Itt van a mérőház egy darabja. Igen, igen. Nézzük meg, itt volt középen a helye. Ez volt az egész mintaterület közepe. És itt van a kalapácsom. Ezt nézzétek! Egy kicsit megroldásodott. Ez amit 5 évvel ezelőtt itt hagytál valami? Ez teljesen, és ezt fogjuk használni. Még jó, hogy nem hoztunk pundarénázból több kalapácsot. Szépen megőrződik, kicsit mumifikálódott, de tökéletes lesz még a nyári munkához. Balázs végre folytathatja 5 évvel ezelőtt egy lengyel expedíció tagjaként megkezdett munkáját. Most ráadásul segítsége is van. Bár már erősen felmelegedett a felszín, a fagyott ajzat nem engedi a vizet a mélybe szivárogni a mintaterületen. A kutatók most arra kíváncsiak, hogy ebben a felső, olvadt rétegben az 5 évvel ezelőtti mérések eredményeihez képest milyen változások tapasztalhatók. Ehhez először újra ki kell jelölni a mintaterületet.
Pontos tájolással és a helyenként még felismerhető határjelölő kövek felderítésével a korábbi vizsgálatok helyszíne lassan újra kirajzolódik. Ahogy látod, le tudom nyomni könnyedén ezt a vasrudat. Azért tudom lenyomni, mert teljesen felengedett a talaj felső része, pontosabban ez egy vízzel átítatott üledék, és hogyha megnézed, 40 centi körülbelül le tudom passzírozni a vasrudunkat, tovább nem. Tovább nem, az alján nem követ fogok, ezt lehet érezni, hogy kicsit puhán koppan, ez már a fagyott réteg. Tehát a jég összecementálja ezt a talajt, ugye ezt nevezik permafrostnak, ennek a felső rétege azért felolvad, és akkor ilyen vizenyős tundrán járunk, köves tundrán, és pont ezt a felső réteget méricskéljük most, hogy pontosan mérőszalag mellé téve a vasút végét megállapíthatjuk, milyen? Hogy hát 38 centi ez az átázott réteg most. A mintaterületre fektetett képzeletbeli háló csomópontjaiban megmérve a fagyott ajzat mélységét, 3 hónap alatt már jelentős változás tapasztalható. A permafrost mélyül, helyenként erősen elvékonyodik, néhol el is tűnhet. Ez pedig a legbiztosabb jele a tartós fölmelegedésnek. Minden nyáron az olvadási időszakban, december közepétől március végéig felenged ez a réteg, ebben zajlanak olyan áramlások, olyan változások, amelyek életben tartják az oázisokat. Hogyha tudjuk, hogy hogyan olvadt el a permafrost, akkor arról is képünk lehet, hogy a nyár során mennyire változik meg az oázisok vízkészlete, hogy mennyire lesznek aktívak azok a folyamatok, amelyek a lejtőkön zajlanak, hiszen minden a víztől függ ebben a környezetben. Úgyhogy most ez itt éppen 39 cm? 39 cm volt, hogyha ezt most összehasonlítanám az 5 évvel ezelőtti mérésekkel, akkor bizony azt kell, hogy mondjam, hogy akkor ugyanebben az időszakban vékonyabb volt az aktív réteg. Bizony nem csak egy nyáron fogy a permafrost, hanem ez egy hosszabb periódusú változás. Évről évre egyre kevesebb a fagyott talajú területek mértéke, kiterjedése, és a mi szempontunkból és tudományos szempontból ez az egyik legizgalmasabb kérdés az Antarktiszon, hogy a felmelegedés hatásait hogyan lehet vizsgálni, milyen jelei vannak, mit tudunk egyáltalán megmérni ebből, és hogyan tudunk következtetni a jövőre. A globális felmelegedés hatásaival foglalkozó kutatók leggyakrabban a gleccserek fogyását, visszahúzódását említik. Az évente 10-15 méterrel hátráló jégfalak mögött újabb szárazulatok bukkannak elő, újabb oázisok születhetnek. Az oázisok olyan jégmentes területek, amelyek nyáron kedvező feltételeket kínálnak az élőlények számára. A melegedő klímára ezek az élőlények reagálnak a legérzékenyebben. Ezért nem véletlen, hogy a György-Király-szigeten rengeteg biológus dolgozik. A fajok összetételében beálló változásokon kívül a sziget állatvilágának rejtett életmódját, táplálkozási és szaporodási szokásait is igyekeznek felderíteni. Én most éppen próbálok DNS mintákat begyűjteni azoktól az elefántfókáktól, amelyek ott heverésznek békésen. Az egész vizsgálatsorozat azon a feltételezésen alapul, miszerint itt a háremben nem minden fókakölyök származik a vezérhímtől. Az elefántfókák egészen különleges szaporodási közösségeket, úgynevezett háremeket alakítanak ki, ahol egyetlen hatalmas hím, a háremmester bitorolja az összes nőstényt. Nos, ezek a vezérhímek folyamatosan harcolnak egymással a tehenekért, de vannak olyan hímek is, amelyek még nem elég nagyok és nem elég erősek. Nyilvánvalóan elveszítenék a csatákat, viszont ők is szeretnének szaporodni. Ezért nincs más esélyük, mint hogy vetélkedés helyett kivárjanak egy olyan pillanatot, amikor a vezérhím éppen nem figyel, akkor besúnyognak a hárembe és gyorsan párzanak valamelyik tehénnel.
Hogyha az összes kölyök a háremben egy apagénjét hordozza, akkor ez azt jelenti, hogy ez a háremmester. De hogyha több apagénja is kimutatható, akkor az úgynevezett sunyik is sikeresek voltak. Bármilyen állatfajt is vizsgálunk, előbb-utóbb kiderül, hogy az, amit korábban a szaporodási szokásaikról gondoltunk, nem egészen úgy van. Például olyan madárfajoknál, amelyekről úgy tudtuk, hogy monogámok, legtöbbször kiderül, hogy mégsem igazán azok, mert előfordul, hogy a tojó több hímmel, illetve a hím néha több tojóval is párosodik. Erre vagyok kíváncsi az elefántfókák esetében. Arra, hogy mennyire sikeresek ezek a bizonyos sunyi hímek. Talán furcsa, de mi emberek sem működünk másképp. DNS analízissel kimutatták, hogy az Egyesült Államokban a gyerekek 10%-át nem a valódi apja neveli fel, és erről ők nem is tudnak. A lengyel kutatóállomás az Admiralitás öböl partján egy pingvinkolónia közvetlen közelében található. Itt van a sziget egyetlen növényháza. A melegházban folyó kísérletek fő célja, hogy milyen módon lehetne termékennyé és a zöldségtermesztésre alkalmassá tenni az antarktiszi talajokat. Bár itt nagyon gyenge a talajosodása, a vulkáni kőzetek azonban igen kitűnő alapot szolgáltatnak, csak valahogy szerves anyaggal kell dúsítani. Ezeket a gyenge váztalajokat pingvinguánóval összekeverve már egészen szép eredményeket lehetett elérni. Először is petúnia került a kutatószobák ablakába, de ami még fontosabb, a bázis élelmezéséhez nélkülözhetetlen paradicsomot, uborkát, retket és petrezselymet is sikerült már felnevelni. A friss zöldség bizony nagy kincs az Antarktiszon. A talajok termékenysége tehát könnyűszerrel fokozható, de azért az időjárás szigorú gátat szab minden mezőgazdasági tevékenységnek. Bár az állomások személyzete nem merészkedhet föl a jégmezőre, a magyar expedíció szállítóeszközök hiányában mégis erre kényszerül, ha meg akarja látogatni a szomszédos bázisok kutatóit. Jó időben a jégátkelés egyáltalán nem jelent nehéz feladatot. Útban az argentin bázisra még saját nyomainkat is felfedeztük, megérkezésünk első viharos napjainak emlékét. A jégmező másodszor is átkelve minden lépés szinte már ismerősnek tűnt. A jég túloldalán lévő zsubani állomáson főleg biológusok dolgoznak, akiktől rendkívül érdekes összefüggéseket tudtunk meg az antarktiszi jég szerepéről. A tenger jege itt az Antarktiszon nem csak egy rideg anyag, mint például az a jégkocka, amit az ember kivesz a hűtőszekrényből és az üdítőjébe tesz, hanem sokkal inkább azt mondhatnánk, hogy egy olyan közeg, amelyben számtalan kémiai és biológiai folyamat zajlik. A jég testét milliárdnyi hajszálvékony csatornácska szövi át, amelyben rengeteg mikroorganizmus él.
ezeknek az élőlényeknek a döntő többsége úgynevezett fitoplankton, vagyis mikroszkópikus algák, vagy más néven moszatok tömege. A tél folyamán ezeknek az algáknak óriási a jelentőségük. A zooplanktonnak nevezett állatkák ugyanis, mint például a krillnek, ennek a kicsiny rákocskának a lárvái a jég belsejében élnek, és ezekkel az apró moszatokkal táplálkoznak. A jégnek tehát van igazi flórája, faunája, és fantasztikus, ahogy ezek az apró ráklárvák a seprűszerű szájszervükkel szabályosan végig seprik a jégcsatornák felszínét, és lelegelik az algákat. Így aztán a leghidegebb télben is képesek táplálékhoz jutni, fejlődni, és a megfelelő lárvastádiumokon keresztül a tél végére kifejlett rákokká válnak. A kutatások tehát azt mutatják, hogy azokban az években, amikor kiterjedt, összefagyott jégtakaró borítja az antarktiszi tengereket, akkor hatalmas mennyiségű fitoplankton tenyészik a jég belsejében, és ez természetesen óriási krillbőséget jelent, ami az itt élő állatok fő tápláléka. Ahhoz, hogy a kutatók pontos képet kapjanak a környező tengerek biológiájáról, folyamatos mintavételre, merülésre van szükség. A perui állomás kutatói felajánlották búvár operatőrünknek, hogy tartson velük a víz alá, és ettől még a -1 fokos tengervíz sem tudta eltántorítani. Well, we started working here more or less 3 weeks. Körülbelül 3 héttel ezelőtt a perui kormány meghívására kezdtük meg itt a munkát. Azt a feladatot kaptuk, hogy vegyünk részt a perui biodiverzitás programban. Tegnap egy különleges helyen, a hatalmas Napier-sziklánál merültünk. Ez az Admiralitás-öbölben található és egy egészen egyedülálló hely. Egy tűszerű szikla, amely az élővilága miatt megkülönböztetett figyelmet érdemel. Körülbelül 40 méteres mélységig szálltunk alá a függőleges sziklafal mentén azzal a céllal, hogy a fotózás után begyűjtsünk néhány ott élő állatot, főképpen tengeri szivacsokat. Korábban egy kutató azt mondta nekem, hogy az Admiralitás-öböl vizében körülbelül 400 állatfaj élhet. Csak az elmúlt 3 hét tapasztalatai alapján már is hajlamos vagyok ezt megkérdőjelezni, hiszen én személy szerint 200 fajt számláltam eddig össze és fotóztam le, úgyhogy a ténylegesen előforduló fajok száma ennél egészen biztosan sokkal magasabb. És amikor megnéztük a fotókat, akkor egyetlen egy képen és pusztán a külalak alapján 7 szivacsfajt lehetett elkülöníteni egy cirka fél négyzetméternyi sziklafelületen, ami egyszerűen fantasztikus. Ehhez hasonlóval csak a trópusi vizekben, például a Karib-tengeren lehet találkozni. Úgyhogy ez tényleg egy különleges, és azt kell mondjam, még ismeretlen élőhely. Some places like that. This is really something special. Years ago, 27 évvel ezelőtt, amikor kutatási terepet keresve először idejöttem Amerikából, ezt a helyet választottam, és később a Copacabana nevet adtuk neki. A létező összes pingvintelep között egyedi volt abból a szempontból, hogy egyike annak az általunk ismert 6 helynek a Földön, ahol mind a 3 seprűs farkú pingvin együtt él és szaporodik. Ezek az úgynevezett krillevő fajok, az Adélie, a szamár és az örvös pingvin. Ezek a pingvinek 2 tojást raknak október-novemberben, de rendszerint csak egy fiókát nevelnek föl, amelyiknek sikerül megmenekülni a szkuák támadásától, és nem pusztul el a kegyetlen időjárásban.
5 hét eltelte után, miközben a szülők folyamatosan felhizlalják a kicsiket, a felnőttek egyszerűen eltűnnek és magukra hagyják a fiókáikat. Éppen most van az az időszak, amikor a felserdült Adélie fiókák első ízben merészkednek a tengerbe, és sokuk számára valószínűleg ez lesz az utolsó alkalom is egyben. Csak mintegy 10%-uk tér majd visszakölteni a következő évben, nagyobb részük vagy leopárdfókák zsákmányává válik, vagy nem talál elég táplálékot, vagy éppen a jégtáblák zúzzák őket agyon. Most éppen elkaptunk egy általunk már meggyűrűzött fiatal Adélie-t. Leolvasom a gyűrű számát. Januárban 500 fiókát jelöltünk meg, és ezeknek fogjuk majd végigkísérni az életét, hogy vajon hányan térnek majd vissza. Most pedig megmérem a sóját, hogy tudjam, milyen kondícióban van, hiszen hamarosan nekivág a nagy útnak. Ez is egy olyan adat, amiből majd következtetni lehet az ökoszisztéma épségére. Things have been 25 év alatt, amit kutatócsoportommal itt töltöttem, nagyon gyors változásoknak lehettünk tanulni. A legdrámai folyamatok a hőmérséklet emelkedésével következtek be. Az Adélie és az örvös pingvinek száma jelentősen lecsökkent. Ezek a fajok főképpen krillel táplálkoznak, és az év nagy részét a jégtáblák között töltik krill után kutatva. Sokadik generációjukat figyelemmel kísérve és az elmúlt 25 évben gyűjtött adatok alapján ma már biztosan állíthatjuk, hogy a számuk azért esett vissza, mert a legfontosabb táplálékforrásuk alaposan megcsappan. A krill télen a tenger jegében él. A krillárvák csak a tengerben sodródó jégtáblákban tudnak táplálékhoz jutni, és jég nélkül nem is élik túl az első telet. A téli átlaghőmérséklet folyamatos emelkedésével viszont egyre kevesebb a jég, és így nincs elég fiatal krill sem. Eltűntek a népes rákrajok az öbölből. Számításaink szerint ezen a nyáron a 20 évvel ezelőtti krill populációnak már csupán 20-25%-a van jelen. A nyáron, és feltételezéseink szerint a tél legnagyobb részében is krillel táplálkozó pingvinek száma pedig ennek következtében drámaian lecsökkent. Ma körülbelül fele a 25 évvel ezelőttinek. A krill és a pingvinek számának drasztikus csökkenése, a gleccserek visszahúzódása, a jégsapka fogyása csak néhány azok közül a változások közül, amelyek itt az Antarktiszon észlelhetők. Rohanó életünkben ezek a gondok szinte eltörpülnek. Mégis félreérthetetlen és figyelmeztető jelei egy világméretű átalakulásnak. Búcsút véve az állomástól, az amerikai lányok segítenek elhurcolkodni a jég széléig. Mindannyian gyakorlott túravezetők, ezért remekül ismerik a gleccserhez vezető legrövidebb utat. De az a néhány kedves mosoly is jól esett tőlük, amit útravalóul kaptunk. Love the magyar. Isten out. Meg a magyar. A
kutatóállomások szívélyes fogadtatásával, az emberek kedvességével feltöltődve boldogok vagyunk. Mégis kicsit magányosak itt a nagy fehér jégsapka közepén.